annak is van kulcsa. Egy-egy játékon nem volt, csak egy ócskövén hegedű, míg poros nyugalommal lehetem a lomban valamely sarokon. Az Isten tudja, hogy kifeledte. Hol kollad a kész, amely oda tette, de megjöttem én neki felette, bár nem is sejtél, hogy milyen a valóban. Mellette nyitán hálert a gondolja. Dolgok a portvízén el sem törölgettem, hanem azonnal szolgálatba vettem. Dolgok a hangszert, csak annak mindenkit. Mulattam meg, hogy külön, hogy együtt, mikor, miképp kívánta a játék. Ám az igaz szél a rám és a tavári bármi csapongó a gyermekjelme. Olyan csak fél annyira lenne. Azonban megesett egyszer, az Isten tudja honnan, hogy hozzánk egy vándor egyszer bekoppan. Orszája sápadt, ruhája tétve, emeltem nézi ragyogó szemébe. Megáll előttem is a hegedűt nézi. Csak nézi, nézi, és kezemből kivészi. Lágyan szeretettel lefújta a porát, megpengette halkan a húrok során, aztán a szilajon az állalá kapta, és a tépet vonott a húrokba csapta, és húzta. Húzta egyre tüzesebben. Hát én még olyat nem hallottam az életemben. Olyan volt, mintha röpítene hinta. S rendben ringva szállnék fel a mennyben, az Isten elejébe, a kristály termekbe, és angyaloknak serege játszani vele. Aztán meg olyan volt, mintha anyám repíten, szeliden, lágy korán. És már szenvedettem is lassú galán, még a vándor nem tudja. Lopva. Hegedűn dolga szóltam a sarokba. Én meg lázban, videregben sieték, csuda hegedűn zárni a szívembe, és esengtem neki a kezem összetéve, aki nem volt gyerek, az kinevetett érte, hogy jöjjön elő a tündér, aki innét a szívem telezegte. Csak jöjjön elő, fátyolköntösével, ahogy tanultam a dajka mesébe, csak jöjjön elő, imádkodtam egyre, és még szorosabban szorítám a szívemnek. A fa mi a szörgött? Mint hogyha lelke lenne. Jó. Megtudom, hogy mindjárt lakik benne. Faragó fúró szerszámot kerestem. A fának a nyújjait leszettem. Fájára résül nekifeszítettem, és csak ahogy széthult apró darabokra ámultam zokogva a drágokra. De nem a játék, nem a hegedű veszélyt csináltam, hanem azt, hogy nem találtam semmit. Azóta eljárt az idő felettem, nem csak megnőttem, hanem egyben meg is öregettem. De ez egyszer hiába, nem tanultam. Máig se okultam, meg nem javultam, mert ma is, ami szép akad utamban, lelket keresik gyermek visszaadni. Mindig apróra boltogatom. És a semmit mindig megsivatom.